Érdemes-e előfizetni a ChatGPT-re? Erre a kérdésre egyetlen helyes válasz létezik, mégpedig az, hogy akkor érdemes rá előfizetni, hogyha azok a dolgok, amiket kínálni tud, megéri neked az előfizetés árát. Na de mégis mi az, amit pluszban kínál a fizetős ChatGPT az ingyenes verzióhoz képest? Ebben a videóban ezeket a dolgokat szedtem össze nektek. Először is a fizetős ChatGPT-ben több modell közül választhatunk, és megvan a lehetőségünk arra, hogy válasszunk a modellek közül. Ugye, ha nem vagyunk előfizetők, akkor alapvetően kettő modell áll a rendelkezésünkre, a GPT-4o és a 4o mini, akkor, hogyha a napi 4o kvótát elhasználtuk, akkor automatikusan átvált a 4o minire, ami kicsit gyorsabb, jóval olcsóbb, éppen ezért megéri a ChatGPT-nek ezt futtatni azoknak az embereknek, akik nincsenek még előfizetve, akár naphosszat is, viszont kevésbé is lesz okos, és látjátok, hogy a kontextus ablaka is 128 000 a bemeneti, és 16 000 a maximális kimeneti. Ezzel szemben, hogyha előfizetők vagyunk, akkor nincs olyan, hogy valamelyik modell lejárna, és hozzáférünk a 4.1, valamint 4.1 mini modellhez is, amiknek magasabb az intelligenciája, gyorsabbak is, mint a 4o, jóval nagyobb a bemeneti és kimeneti kontextusablakuk is, valamint hozzáférünk olyan nagyon fejlett érvelő modellekhez is, mint például az O3 vagy az O4 mini, amiknek a bemeneti kontextusablaka kicsit kisebb, mint a 4.1-nek, viszont a kimeneti a 100 000, tehát nagyon-nagyon hosszú szövegeket is képes nekünk létrehozni, és ezek képesek lesznek mély érveléseket futtatni, részletesen utána nézni dolgoknak, és hasonló. Aztán, hogyha előfizetők vagyunk, akkor akár 10 képet vagy fájlt is feltölthetünk, viszont üzenetenként, nem pedig naponta, mivel ugye, hogyha nem vagyunk előfizetők, akkor naponta összesen 3 darab képet vagy fájlt tölthetünk csak fel a ChatGPT-nek. Úgyhogy ha a munkád során vagy a mindennapjaidban gyakran előfordul, hogy képet vagy fájlokat kell a ChatGPT-vel elemeztetned, akkor érdemes lehet megfontolnod. Aztán jóval több képgenerálást is enged, azért nem mondom, hogy korlátlan, mivel hogyha nagyon sok képet generálsz, akkor itt is van, hogy 10 percre azt mondja, hogy most nem fér hozzá a képgeneráláshoz, mivel itt is megvan az, hogy mennyit tudsz generálni egy bizonyos időben, viszont abban nincsen tényleges korlát, hogy összességében hány képet tudsz legenerálni, hogyha egyszer előfizető vagy, valamint a ChatGPT-n kívül hozzáférsz a szorához is, ahol képeket és videókat is tudsz generálni, míg hogyha nem vagy előfizető, akkor naponta 3 kép generálására van lehetőség a ChatGPT felületén. Aztán az előfizetős verzióban rendelkezésünkre állnak olyan modellek, amik képesek már eszközt használni, például kódot írni és futtatni, vagy akár kódot írni a vászonon, és ezt online futtatni. Ezt a grafikont például teljes mértékben a GPT O3-as modellje hozta létre, megmondtam neki, hogy nézze meg, hogy milyen lesz az időjárás Sopronban a következő egy hétben, milyen lesz az átlagos várható hőmérséklet egyes napokon, valamint a várható csapadék ezeken a napokon, és utána ezt jelenítse meg nekünk egy grafikonon. Hogyha szeretnénk, akkor ezt még utána tudjuk kérni tőle, hogy szerkessze, akár a színeken változtasson, akár az eloszláson, és hogyha utána szeretnénk ezt, akár a grafikont le is tudjuk tölteni, és ezt be tudjuk helyezni készen egy meglévő Word dokumentumba, vagy akár PowerPoint prezentációba is. Aztán az előfizetős verzióban tudtok létrehozni custom GPT-ket és projekteket, amik lényegében megengedik nektek azt, hogy előbeállítsatok GPT-ket system, azaz rendszer promptokkal, amiknek köszönhetően teljes mértékben be tudjátok előre állítani azt, hogy egy-egy ChatGPT beszélgetés az hogyan működjön, hogyan viselkedjen, vagy miként viselkedjen benne a ChatGPT, milyen válaszokat adjon, mi lesz benne a feladata, míg hogyha ezt csak egy beszélgetés első üzenetében külditek el, akkor hogyha ez kikerül a kontextus ablakán kívülre már, akkor onnantól nem fog erre emlékezni, nem fogja tudni, hogy mi volt neki az eredeti utasítása, ezekkel a módokkal pedig ezt ki lehet küszöbölni. Valamint létre tudtok hozni időzített feladatokat, ahol meg tudjátok mondani a ChatGPT-nek, hogy milyen időközönként végezzen el és futtasson le egy bizonyos keresést, vagy akár feladatot, és így, hogyha van olyan feladatotok, amit minden nap el kellene végezni, előre be tudjátok állítani, és az adott időpontban a ChatGPT ezt minden nap meg fogja csinálni, le fogja futtatni azt a keresést. Hasznos lehet például, hogyha minden reggel szeretnétek, hogy előre tudjátok azt, hogy milyen lesz az idő, be lehet állítani, hogy reggel 8-kor futtasson egy keresést az időjárásra, és 2 mondatba írja le, hogy mire lehet számítani. De persze ennél jóval bonyolultabb dolgokra is képes. De lényegében ezt kapjátok a 20, vagyis $25,4 előfizetésért, mivel ugye az áfát is külön beleszámolják és ki kell fizetni, ezért a tényleges havi előfizetés az $25,4 lesz, úgyhogy ez alapján már remélhetőleg elegendő információval rendelkezel ahhoz, hogy el tudja dönteni, hogy neked is szükséged van-e a ChatGPT előfizetésre. Ha hasznos volt ez a videó, kérlek ezt jelezd azzal, hogy lájkolod, valamint iratkozz fel a csatornámra, hogy ne maradjál le a következő videókról sem, valamint
írjátok meg kommentben, hogy ti ezelőtt a videó előtt már előfizetők voltatok, vagy ingyenesen használtátok a ChatGPT-t, vagy esetleg más AI szoftvert használtok, és hogyha eddig nem voltál előfizető, akkor ez a videó megváltoztatta ezt benned, és ezután előfizetsz a ChatGPT-re. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk jövő héten. Sziasztok!